Lovat mentettek Karcagon, a kisföldeki városrészen, az úgynevezett légi téglagyári tóba esett bele az állat. Egy karcagi lovas vette észre, amikor megszámolta a lovakat, hogy egy hiányzik, lónyerítésre lett figyelmes és elindult a hang irányába. A ló belesúszott a hideg vízbe, olyan meredek a tó széle, hogy az állat nem tudott kimászni. A karcagi tűzoltók azonnal a helyszínre érkeztek, és emberfeletti munkával, hevederek segítségével kihúzták a kedves nevű lovat, aki az eset során nem sérült meg. A versenyló azonban sokkot kapott, ezért a tűzoltók folyamatosan nyugtatták. A család hálás volt a helyi lánglovagoknak, hiszen az állat egy kislány fogadhajtó versenylova. Jelentkezem vissza! Jelen idővel a lovat a vájogetőgödőből kiemeltük, a gazdája járatja, állatorvos még nem érkezett a helyszínre vétel. Hát eljöttünk lovat nézni, meg a gyerek lovagolni akart, és időpontot akartunk kérni, és elmentek keresni a lovakat, és egy nem jött elő. És mikor hívták, akkor a gödörbe nyerített. Hangosan? Velem. Igen, nagyon hangosan nyerített. És akkor meglátták, mit éreztek? Nagyon rossz volt, hát most nem az enyém, de hát akkor is aggódok érte. Bekötöttük, felkötöttük a fejét, hogy ne csúszson le, segítettünk volna neki kijönni, de hát már meredek volt a part, úgyhogy nem igazán sikerült. Meg már akkor el volt fáradva nagyon. Hogy a tömlőt alá nyomták a lábának a lónak, és próbálták kihúzni, meg fel volt kötve a fej, hogy nehogy lecsúszson, és a létrával bementek érte, hogy kibírják tolni, és húzták előtte, a gazdái is húzták ki kötéllel, csak nem sikerült, és akkor, amikor jöttek a tűzoltók, akkor a tömlővel kibírták húzni. Elszabadult egy ló egy karámból, és szerencsétlenségére olyan területre tévedt, ahol gödrös, nádasos területtel kellett megküzdenie, bele is esett egy használaton kívüli téglagyári tóba, egy vályogvető tóba, és ebből a tóból nem tudott kijönni. A gazda elkeseredettségében a tűzoltókat hívta. A tűzoltók tömlővel, hevederrel, kötéllel, mindenféle módon megpróbálták rögzíteni a ló testét, ami elég nehézkes volt, mert hogy már csak a feje volt kint a vízből, ennek ellenére körülbelül egy 40 perces küzdelem árán sikerült kihúzni a lovat a gödörből, nem szenvedett sérüléseket, ijegységen túl más baja nem lett. Lipicai ló, én hajtottam fogadhajtó versenyeken, Karcagon, Kisújon, Bucsán és Kunhegyesen. Hát nagyon örülök, hogy megmentették a lovamat, és nagyon hálás vagyok a tűzoltóknak. Hát nem is tudom, hogy mi lett volna, hogyha nem sikerül, igazán versenyen akarok gondolni. Mikor tudsz vele versenyezni legközelebb? Hát legközelebb jövőre lesz verseny, a Kunhegyesi lesz augusztus 15-e körül.
Át kell kerülni a nyakába, kered, amit fog, és akkor a, igen, kedves, hóha kicsi. Tedd át a nyakába, hóha. Nem kell. Na ezért lesz majd gyógyót, tetsz a segíni. Nem, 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 nem lesz a bor. El fog azonnal menni. Jó, jó. Kedves, hóha kicsi. Hóha kicsi. Ez Gabi, vagy Misi. Lekössük ezt a hosszú madzagot, Misi? Azt a túló, ezt a túló. Itt nem a lábán kell, hogy ott... Misi, ezt lekössem ezt a madzagot? Lehet, hogy jobb volna, azt elkötni. Igen, iszapos az alja. Dobd ide, fogom. Oké. Okay.